Ő a humus, a kölykét elhagyta megint valahol. Ő most 9 éves. Most elvette a krumplit, ő a Guszti, ő tavaly született. Megérkezett közben a kicsi is. Aki most vette el a krumplit, ő a Gizi, ő 4 éves. Mónika, aki ott markolja a karót. Ő szintén tavaly született. Majd ő A másik anyukánk most érkezik. Ikrekkel. Ő a Mamika. Mit álljon még egy? Van még egy. Aki hátul ül még a bokrokba. Ő az apuka, a papi. Ő 13 éves. Ő az egyedüli, aki nem Pesten született, ő Jászberényi. Ja. Ilyen pici még. Apuka azért is marad hátul, nem jön ide a távhoz, amíg a lányok nem ettek. Ugyanis ha megpróbálná apukát pofán verni, úgyhogy inkább megvárja, még a lányok esznek, neki pedig jut, ami jut. Náluk ez így működik, náluk a lányok, akik a csapatot vezetik, és gond nélkül megverhetik akármelyik fiút, a fiúk nem fognak visszajutni. Általában kérdés gyanánt fel szokott merülni,